A több mint 3500 darabos gyűjteményt Antal Péter nagyapja, Lustig Sámuel alapozta meg, aki még az 1920-as években kezdte vásárolni saját kortársai munkáit. Antal Péter, folytatva a nagyapja munkáját, az elmúlt évtizedekben létrehozta az egyik legnagyobb és legjelentősebb hazai modern és kortárs képzőművészeti gyűjteményt. Ennek most több mint 20 az aktivizmus jegyében készült darabja látható Nyíregyházán. Ez is hagyomány, hogy a kiállítás közepén, amikor egy kis lanyhul a figyelem a kiállított művek iránt, akkor Antal Péter eljön, és tart egy rendhagyott állatvezetést, ekkor kapja meg a katalógust, és ekkor egy kis újra fel, hogy mondjam, csak feltuningoljuk a tálatot. Remélem, hogy ma este is a folyosón már lehet látni, hogy gyülekezik szépen a közönség, hogy ismét ez a tálatvezetés, hiszen Antal Péter, mint gyűjtő, pontosan tudja minden képről, hogy hogy került hozzá, mi a története, mikor festette a művész, miért pont akkor festette, és miért pont azt festette. Tehát olyan műhelytitkokat árul el, amit egyébként sem katalógusban, sem máshonnan a látogató nem tudhat meg. A monumentális Antal Lustig gyűjtemény most kiállított darabjait eddig közel 2000-en tekintették meg. A tulajdonos mind közül kiemelte Mohony Nagy László Budai helyek című alkotását. Egyrészt a szerzés körülményei is nagyon kalandosak voltak, másrészt a képtörténete is az, hiszen az 1918-ban született festmény a megszületését követően Ady Endre tulajdonába került, és egészen Ady haláláig a Verespálné utcai lakásban volt. Ady halálát követően a művész visszakérte, és ezt követően a családjánál helyezte el, az unokaöccsénél, aki évtizedeken keresztül őrizte. Én az unokaöccsénél találkoztam először ezzel a képpel, és körülbelül 20 éven keresztül kértem, hogy adja el a gyűjtemény számára. Hát ő mindig elzárkózott, mondván, hogy ez az egyetlen olyan olajfestmény Magyarországon, amely a nagybátyja alkotása. Aztán egyszer csak megenyhült és megtört a jég, és egy karácsony előtt szólt, hogy lehet menni a képért. Az Antal Lustig gyűjtemény remek művek kiállítása még 2 hétig látható a József András Múzeumban.